Hát tisztelt hölgyeim és uraim, elkezdjük a mai órát, mégpedig egy furcsa cím ez, hogy miként nyilatkozott Friedrich Paulus és Tom Marcel a Rajkperről, szovjet fogságba esett külföldi főtisztek publikálásra váró iratok. Rajkper. Ha Rajkperre gondolunk, azt hihetjük, ez egy olyan nagyon fontos fordulat a Rákosi-féle rendszer hajnalán, szovjet nyomozókkal és vizsgáló bírákkal egyetemben, hogy a Rajkperről tényleg már mindenki mindent meg kellett volna, hogy írjon. Ez nagyjából annyiban igaz, hogy nagyon sokat foglalkoztak Rajkperrel, főleg amikor megnyíltak a magyar levéltárak, a rendszerváltozás, hát én másképp mondom ezt a kifejezést, hogy rendszerváltozás, de hát valaki, Posga Imre atyai barátom azt mondta, hogy Miklós, ha tartasz előadást, ne politizálj, és ne mondjál konkrét neveket, mert járhatsz bíróságra, mint én ezt tettem egy párszor. Azért megfogadtam szegény néhai barátom tanácsát. Jó, rendszerváltozásnak fogjuk fel, hogy az volt, megnyíltak a levéltárok, létrejött az ABTL, Állambiztonsági Levéltár, ugye? Meg hát a magukban, a levéltárakban volt egy korabeli sajtó, még írt egy csomó ember, írtak visszaemlékezéseket, voltak ilyen oral history, hát dolgok voltak, oral history, megkerestek idős embereket, részint áldozatokat, részint az AVH magasrangú tisztjeit. Én már múltkor talán említettem, talán nem, hogy általában a Kádár rendszerre jellemző volt, hogy hiába elhatárolódott Kádár János, miután ugye segített a szovjeteknek leverni a magyar nép fellángulását, hiába többször úgy nyilatkozott Kádár János, hogy kétfrontos harcot folytatunk, emlékeznek erre, kétfrontos, balra is ütünk, szélső balra, jobbra is ütünk, általában aki azért simlis volt, aki bajt okozott, és aki kínoszta esetleg a áldozatokat, lett légyen Rajkot és társait, akik szintén korábban meg ők kínosztattak másokat, de általában akik például a úgynevezett magyar közösség per során vezető kisgazda és más politikusokat jól megkínozzák a börtönben. Én beszéltem Horváth János atyai barátommal, még él, hál' Istennek, ő az utolsó magyar politikus, aki még emlékszik ezekre a dolgokra, és még jókarban van, egykori magyar politikus, őt a nácik és a nyilasok is megkínozták 44 karácsonyán, őt a szovjeteket kiszolgáló magyar katpol, katonai, tehát Pálffy György emberei is megkínozták eléggé alaposan, hogy vajon, mert a magyar közösség perébe sokan konstruált per belekeverték, és érdekes, nem volt benne harag, azt mondta, hogy hát Pálffy György, hát ő is megjárta, meg a többiek is börtönbe kerültek, stb. De az az igazság, hogy ez egy szörnyű korszak volt, szörnyű periódus, és ha jönnek ezek a koncepciós perek időszakáról a különböző elbeszélések, azt mondják, hogy hát a Rajkper ez csak a jéghegy csúcsa volt, sok minden más, szociáldemokraták ellen, kisgazdák ellen. Általában a szomszédnak megtetszett a másik szomszéd telke vagy lakása, házhelye, följelenti őt, padláslesöprés volt, nem kell jellemezni, hogy ez milyen időszak volt. Na most 56 után Kádár nagyjából átvette az AVH munkatársait, a rendőrség, a külügy, a külkereskedelem, csupa AVH-sból áll szinte a vezérkar, 56 vége, 57-58, és érdekes, jutott bőven, akik nem maradhattak a politikai rendőrségen, meg az olyan szörnyű bűneik voltak, esetleg vagy személyesen kínozták az embereket, vagy pedig irányítottak bizonyos akciókat. Egy páron kerültek csak az AVH vezetői közül börtönbe, többek közt Péter Gábor, és mert megértem, mert röviden elmondom, aztán átérünk a hadifoglyokra, de múltkor nem fért be, ugye a Kádár János és a különböző, behoztam a két idézetet, megtaláltam, kollégám Erika ma szegény keresett kb. 2 órán át, amíg ezek az idézetek előkerültek, de előkerültek, na mindegy, tehát a kulturális szférának is jutott bőven ember ezek közül.
Ezt viszont nem a diákoktól kérdezem, mert ők miért ők nem hallottak ilyenekről. Hallottak olyan névről, hogy Ipper Pál? Ez egy jó, ez egy nagyon jó rádió és tévés szakember volt, kiváló volt. A 168 órát ő indította el, a 7 című műsornak volt egy ideig. Aztán úgy fejeződött be egy szívroham előtt a politikai pálya, Ausztráliában volt nagykövet. Ki volt ez a Ipper Pál a Rákosi féle korszakban, a Rajkper alatt? Ő volt a verő legényekből álló brigádnak a brigadérosa. Jó nagy darab ember volt, emlékeznek rá? 180 legalább, Ipper Pál, emlékeznek. Szerintem ő is azért szépen közreműködött, de ő irányította ezeket. Na, Koci helyettes, ott van az a Rajk, nem val, pedig hát elment egy határig, most visszakozik, Kádár elvtárs, belügyminiszter elvtárs, meg Farkas Mihály elvtárs azt mondták, hogy jól meg kell őt veretni, megbeszélték ez vele, még mindig ellenáll. Tessék, Kociha elvtárs, vagy mit tudom én, tessék, Reh Alajos elvtárs, menjél be, azért mondom ezeket a neveket, mert a szakirodalomban azért bőven benne vannak, és tessék ezeket az embereket megvenni, és itt tovább, és itt tovább. Tehát a központi verőbrigádnak ő volt a parancsnoka. Az ember bekapcsolt egy színházi közvetítést, emelje fel a kezét, ki járt színházba, és ki szereti a színházat. Hú, de sokan, ez, na végre, ez egy nagyon jó hír. Többen is lehetnének. Az ember, drága a színházi jegy, azt tudom, az ember például annak idején, hát múlnak az évek, megint csak a fiatal barátaim ezt nem hallották ezt a nevet, közvetítésért felel színészekkel, direktorban, dr. Váradi György. Mindig kevesen mondták, hogy doktor. Doktor, ugyan, ezt kérem szépen, az AVH-nak egyik kulcsember. És itt tovább is, hogyha én nem akarok most egy népsorolvasást tartani, a Magvető kiadó igazgatóját, Kardos György, ő a Katpolból jött. Berkesi András, a kor legtöbb szerzője, ő először, mint sokan ezek közül, ő először vert, aztán őt verték. És itt tovább is, itt tovább. Tehát bőven el lehet menni az ideig. Na és a Rajkpernél tartunk, a Rajkper egészen úgy jött létre, hogy tulajdonképpen Rákosi, szovjetek segítségével nem annyira, Rákosi is köre és mások azért szemelték ki a Rajkot, de tulajdonképpen, mert ő legyen a fő áldozat, egy ilyen erősen jugoszláv ellenes töltésű pernek, de higgyék el, más is lehetett volna. És hogyha nagyon megkérik őt, ő is, mint volt belügyminiszter, akkor már külügyminiszter volt, ő is, hát véghez vitte volna ezt a pert, ha tegyük fel Kádár János, vagy Révai József, vagy Nagy Imre, vagy még bárki, Kossa István, bárki lenne mondjuk az áldozat, vagy kellett egy ember, aki megindult az úgynevezett népi demokrácia országaiban, egy persorozat, először Albániába kezdődött, aztán Magyarország és Bulgária, aztán az összes többi országba is. Általában ezek nagy szocialista, kommunista vezetők voltak a PER fő áldozatai, de igazából persze nagyon nagy hibát vétünk, ha azt mondjuk, hogy tulajdonképpen a hatalomért való marakodás, meg a forradalom felfalja a saját gyerekeit, ez nem az volt, ez Sztálinnak egy nagyon komoly koncepciója, hogy rá kell ijeszteni a különböző uralkodó pártokra, hogy összezárják a sorokat, és tulajdonképpen épp olyan kegyetlen percsorozat volt, mint a 30-as évek szovjet perei, nem véletlen minden országban, Szovjetunióból minden országban érkeztek tanácsadók, ezek a tanácsadók, ezeket a pereket nagyban szervezték. Természetesen, alapvetően a hazai emberek felelősek mindezért. Csak egy pár a bevezetéshez, hogy egy kicsit segítsem azért a hallgatók dolgát, hogy Rajk László barátai közül ki volt, akinek parancsára a politikust kegyetlenül elverték. Hát én most erről fogok beszélni, figyeljenek oda, pár idézetet, majdnem kimondtam azt, hogy Kádár János, tehát pár idézetet azért el fogok mondani. És az, hogy melyik népi demokráciában vette kezdetét a koncepciós percsorozat Kelet-Európában. Én az előbb elmondtam, aki nem figyelt, azért figyeljenek ide jobban.
Aztán mit jelent szó szerint, ez már nem a Rajkperrel függ össze, de az egész korszakkal és a hadifoglyokkal, az internáltakról, mit jelent az, hogy Málenki robot? Ez egy torz orosz szó, különbözőképpen lehet ezt fordítani magyarra. J-vel írják újabban, akkor a magyarok Málenki robotként ejtették, tehát nem J-vel, hanem I-vel. Volt olyan, nekem volt például ismerősöm, egy nagyon érdekes ilyen bélyeggyűjtő volt, és úgy ismerkedtünk meg, egy nagyon érdekes mérnök, aki nem is gyűlölte meg az orosz népet, holott 6 évig töltött ott, 45 nyarától még 6 évet, mert azt mondta, hogy ha nincsenek a jó orosz emberek, például a kórház nővérei, vagy orvosnő, akkor ő ott kinyúltam volna, kinyúvasztottak volna. De ő például, ő 15 éves volt, és lement egy bödönnel, mert megtudta, hogy nem tudom melyik sarkon, följöttek parasztok, 45 nyara, és Málenki robot, és hát tejet kell majd hozni, kapott valami cserébe, valami értéket, mert akkor még nem volt, inflálódó pénz volt, stb. Cserekereskedem volt, de beteg volt a húga, orvos azt mondta, hogy sürgősen kell neki meleg tej. Lement a tejér, megállítja a szovjet járőr, összeszámolták a elhajtandó magyarokat, nem volt ki a létszám. Jó nagy fiú, 15 éves vagyok, 14-et is mondottál, jó nagy gyerek vagy, gyere el 2-3 napra. Málenki robot, mondták a szlovákul, inkább nem oroszul beszélő tolmács segítségével. Ő 6 év múlva jött, az a transport, akivel ő elment, részét nem is jött haza. Érdekes, a nők szívósabbak voltak, hiába voltak a Donyeck medencében, de hát őket meggyalázták, és itt abszolút nem volt ez fenékig tejföl. Málenki robotra eredetileg a német, főleg a sváb lakosságot szemelték ki, még Potsdamba. El lehetett hajtani jóvá tétel reményében, 16 és 60 között különböző, de utána már, ha nem volt meg a létszám, akkor volt ez a Málenki robot, tehát a kis munka, egy eltorzított orosz szó. Na most, hogy gyorsabban haladjunk, az, hogy miért nem engedte vissza Paulus tábornokat, akiről mindjárt ezen a foglalkozáson szó esik részletesen is. Von Paulus a német stratégia, a német vezérkar géniusza volt. Ő nem volt egy jó hadvezér konkrétan, tehát őrá nem bíztak még hadjáratot sem a első világháborúban, nem volt magas beosztású, de a korábbi, a Franciaország, Belgium, Hollandia, Norvégia elleni hadjáratokban, balkáni hadjáratokban úgy Paulus nem irányított egész frontokat, neki otthon kellett ülni, ő sokszor elkérezkedett, nem járt be dolgozni, és a térképek egy kitűnő stratéga volt. Ő volt a Barbarossa tervnek a megalkotója, nem akárki. És Paulus, amikor először átállt a szovjetek oldalára, már jócskán a internálás során, Paulus úgy szégyelte magát, mert ő Hitlert utálta ugyan, de a német nemzetet értékelte, mindjárt átérek erre részletesen, és a mai napig nem tudjuk, hogy ő azért kötött egy alkut a Sztálinékkal. Nagyon nagy név. Ha őt Sztálin Kelet-Németországba elküldte volna, lehetett volna zsarolni a családjával, ezzel-azzal, neki ott óriási szerepe lett volna, hogy a Wilhelm Pieck, Walter Ulbricht mások nevével fémjelzett kelet-német kommunista rendszer, talpra álljon, de valami miatt Sztálin őt az 50-es évekig nem engedte haza. Őszintén szólva én erre nem jöttem rá. Ha én nem jöttem erre rá, az mondjuk nem egy nagy dolog, de a legjobb német kutatók sem, és a legjobb orosz kutatók sem. Vannak feltételezések, például azért, hogy túl népszerű ember, például az, hogy túl kitűnő hadvezér átmegy angol-amerikai megszállási zónába, stb. Tehát nem lehetett erre rájönni, de vannak különböző feltételezések. Na most a németek persze elég ahhoz képest, hogy a németek milyen népes hadsereggel rendelkeztek, meg hogy hány német élt a szovjetek által megszállt és elcsatolt Kelet-Poroszországba, Baltikumba, máshol voltak ezek a Volksdeutschok, például Lengyelország, Ukrajna területén, ahhoz képest nem olyan sok német volt internálva, ahhoz képest, de nagyon sok német hadifogoly volt. És a második helyen sokan azt mondják, hogy hát a magyarok voltak, sokan azt mondják, hogy a finnek voltak. Logika szerint az olaszok kellett volna legyenek nagyon sokan, 45,
közepén, vagy 50 körül, kérem szépen az olaszok úgy pusztultak, mint a legyek. Ők egyszerűen a szibériai klímát nem bírták volna ki, ők voltak a mások, meg nem is kerültek annyian fogságba, bár Mussolini teljesen ostoba módon két olasz hadsereget is kiküldött a frontra, sőt Hitlerrel együtt meg is látogatta a keleti frontot, a japánok voltak a legtöbben. Az egész mandzsúriai hadsereg, amely hadsereg ellen 2,5 napig, 3 napig küzdött csak a vörös hadsereg, mert azonnal le kellett nekik tenni a fegyvert, mert a Mikádó, az uralkodó letette a fegyvert általában a szövetségesek előtt, persze az amerikaiak előtt főleg. Ez úgy, ahogy az egész hadsereg ment északra. Ez kitűnő munkaerő volt, és Szibériát ők hozták rendbe sokban, és Távol-Keletet, és nagyon jó szorgos emberek voltak. Nem túl nagy volt körülöttük a halandóság ebben a körben, és ők voltak mondjuk a németek után a második helyen. És még csak egy pár apróság így bevezetésképp, hogy a gulág a többségben, tehát nem egy-egy tisztre gondolok, vagy egy-egy tábornokra, hanem a gulágon és a börtönökben raboskodó magyar főtisztek, mondjuk tábornokok, ezredesek, alezredesek, őrnagytól felefelé én általában nem használom a főtiszt kifejezést, de egy ezredes épp olyan főtiszt, mint a tábornok. De sokszor például egy vezérkarnál egy alezredes is egy nagyon komoly beosztás. Hát ők bizony, akik életben maradtak, nem sokan haltak meg, ők egy fogságba, ezek az 50-es évek kerültek, és 56-ban már nem igen volt ilyen szovjet fogságban, de Rákosiék ezeket vagy bebörtönözték, vagy pedig szigorú ellenőrzés alá helyeztek. Na most a Sztálin érdekes módon ezeket a náci vezetőkre vonatkozó kompromitáló iratokat nem szolgáltatta ki. Tehát Oroszország most a Szovjetunió legnagyobb utódszervezete, tehát nem Ukrajna, nem Belorusszia, nem közép-ázsiai államok. Oroszország épp hogy csöpögteti az információt, mindjárt megint rátérünk erre. Sztálin annyira visszatartotta ezeket az iratokat, hogy például ha Rákosi, vagy Dimitrov a bolgár vezető, vagy Tito kért tőle mondjuk szombathelyi tábornokra vonatkozó először iratokat, aztán ki is kérte a magyaroktól, de Sztálin engedélyével szombathelyi tábornokot, magyar vezérkari főnököt, akkor nagyon nem szívesen, még nekik sem szívesen adtak információt, iratokat. Én nekem most úgy érzem, hogy szerencsém van, mert úgy érzem, hogy egy nagyon nagy korpusz birtokosaként dolgozok egy könyvben, hát ezek szenzációs iratok is, miért csak most kutathatók? De igazán nagyon sok irat még az orosz levéltárok trezorjaiban van, még nagy pénzért, amerikaiaknak mondjuk előnyük van, másoknak még nagy pénzért is, egy csomó dolog, nem tudom miért, de nem kerül elő. Nem vél, Sztálin a dezinformációra is felhasználtatta ezeket az iratokat. Például ő jól tudta, hogy Hitler öngyilkos lett, de amikor ő nem csak úgy elterjesztette, hogy én nem tudom, mi van Hitlerrel, de már a potsdami találkozón Churchillnek, majd később Attleynek, a Churchill utódjának, a londoni kormány élén azt mondta, hogy lehet, hogy Dél-Amerikában van már. Tehát Sztálin zsarolta egy kicsit tartotta a kést, hát ha Hitler megszökött. Megjelent egy könyv most, Hitler 17 halála, egy orosz kutató feldolgozta. Hát ez nem igaz, hogy ők hogy titkolták az egészet, és amikor utoljára eltemették Hitlert, akkor még pedig Lengyelország területén. Ez már nem is Hitler volt, hanem az ő csontjainak, vagy mit tudom, minek a maradványai, és a hamvakat szétszórták, akkor a német csontot elvitték Moszkvába, és a belügy trezoraiba elzárták. Na most végül is, mely budapesti utca viselte, most már nem viseli megint, Rajk László nevét? Hát én azt mondtam, hogy ezt... Na látják? És mi lesz, ha mi nem leszünk? Ezt senki nem fogja már tudni. Úgyhogy beülök egy taxiba, azt mondom valakinek hirtelen, de hogy miért? Nem tudom, hogy látszik, az ember már kavintot kell szedjen, még nem szednek el arról, de hát sose lehet tudni. Mondom, Majakovszki utca. Idős taxis? Nem tudtam. A társadalom memóriáját, maguk tudták, hogy melyik volt? Igen? És hogy
Balzak utca még van, Majakovszki már nincs, de hát a Király utca az egy nagyon ismert utca volt, és végül pedig a mely szovjet területre deportálták főleg a magyar nőket, hát itt egyértelmű lenne, és logikailag ez nem jön össze, képzeljék el őket a Donyeck medencébe, ahol most harcok vannak éppen, Kelet-Ukrajnában. Ezek a városok ott, Ilovajszk, Debalcevo, Krasznodon, stb. Ezek voltak a városok, és lementek, lezavarták ezeket a magyar nőket a tárnákba. Nagyon szívós, erős lakosság volt a magyar ott, vagy társaság a magyar, nagyon sokan túlélték, itt visszajöttek. Igaz, nem védem a szovjeteket fordítva, aljas dolog volt, ilyen helyre küldeni főleg a nőket, igaz, hogy elég gyorsan a nőket vissza is hozták. Ebben viszont a magyar kormánynak volt szerepe, mert Vorosilov marsat már 45 végétől kezdték ostromolni, és a következő évben Szviridov tábor, hadseregtábornokot, hogy tessék visszahozni a nőket legalább, hogy azok, meg a 16-15 éves gyerekeket, hát azt vagy visszahozták, vagy nem. Na most kezdjük el akkor, illetve már bőven benne vagyunk ezekben a dolgokban. Tehát múltkor Potsdamnál hagytuk az egészet, ahol Sztálinnak Truman új amerikai elnök elmondta, hogy neki van egy félelmetes pusztító fegyver, és Sztálin teljesen fapofával, jószerűen gratulált, és teljesen fapofával hallott a végig. Sztálin azonban nem gondolt, ő többet tudott szinte Sztálin az amerikai atombombáról, mint a Truman, mert négy embernek köze volt a szovjet atomkémkedéshez, az amerikai atomtudósok közül, fiatalok főleg, de két idősebb, és bocsánat, az egyik német volt, Klaus Fuchs, angol színekbe vette be részt, kölcsönadták őt az amerikaiaknak, a másik három az pedig, és még van egy ötödik, akiről a mai napig sem tudjuk, de szerintem olyan nagy titokban kémkedett, hogy még az amerikai, utólag a CIA nem tudta ezt megállapítani, tehát öten legalább kémkedtek. És hát voltak például a Rosenberg házaspár, ő neki fogalmasa volt a szegény nőnek, pláne ez egy szörnyű dolog, hogy a nőt kivégezték, például árulod, rendben van, de hát egy nőt kivégezni villamosszéken, mindegy, ez inkább ráijesztés volt. Na most a Rosenberg, majd még egyszer utalunk az egyik foglalkozásra, a Rosenberg házaspár például segítette, és mások is az atomkémkedést. És a szovjet hírszerzés New Yorkba főleg, de Washingtonba nagyon benne volt ebbe az egészbe. De Sztálin nem, sokat tudott erről, már folyt a szovjet atombomba készítés, de arra Sztálin nem tudott, hogy ezt be is fogják vetni. Truman tudta ezt, vagy nem, azt nem egészen világos. Truman egy időben a Truman környezete nem akarta ezt, de bevetették. És Japánt lényegében sokban ez a két atombomba, Hiroshima és Nagasaki kényszerítette a fegyverletételre, ezután már Japán képtelen lett volna védeni magát a japán szigetsort. Ettől a naptól kezdve, hogy ledobták a bombát, nem attól a naptól kezdve, hogy Sztálin elmondta ezt Trumannak, hogy majd lesz valami, vagy mint van félelmetes vegyen, ettől a naptól kezdve a szovjetek potenciális terület szerzési lehetősége, értik, tehát nem terület szerzési lehetőség majd a jövőben, de potenciális akkori iszonyan csökkent. Ahol ők állomásoztak Európába, Magyarország, Kelet-Németország, Lengyelország, akkor még Bulgária és Csehszlovákia, elég gyorsan kimentek onnan, de kézben tartották ezt az országot, Jugoszlávia eleve kommunista szövetségesük volt, de még akkor is állomásoztak az elején a szovjetek, aztán kimentek, mert nem kellett, mert Tito a véreskező hóhér, épp olyan véreskező hóhér, ezt már körbejártuk múlt foglalkozáson, mint Sztálin, Tito a saját népét azért így kézben tartotta, és így tovább, és Sztálin egyes számú szövetségese volt Kelet-Európában. Na szóval onnan már nem lehetett elzavarni a szovjeteket, mert hogyan? Most erre a területre dobnak atombombát, nem is volt egyébként annyi atombomba még az elején az amerikaiaknak. Meg Európába be se lehetett vetni az atombombát. Én, Isten őriz, most hidegháború kezdődik, vagy félig meddig van már, stb., de Európában bármelyik fél, hát nem tud atombombát. Képzeljük el, ledobják az atombombát, vagy egy akár egy kisebb atombombát, mondjuk Svájc területére, vagy mit tudom, Ausztria területére, arra is megy a felhő, és a jaj egész Európának. Hát a Csernobilből mi lett? Hát még most is a belorusz lakosság egy része szenvede miatt. Elpusztult a természet. Tehát
kizavarni nem lehetett. Nem véletlenül mondjuk, hogy Churchill 1945 áprilisában, amikor még folyt a háború, és Churchill és Stalin papíron ilyen szövetségesek voltak, és Moszkva legnépszerűbb folyóirata, színes folyóirata, nem egy orosz nyelvű szovjet folyóirat volt, hanem a brit szövetséges című folyóirat, mert ott netán Isten még Marilyn Monroe, vagy Marlene Dietrich fotó is megjelentek volna, és hát a szovjetek nem voltak elkényeztetve, nem volt egy színes, jó színházi folyóiratok, és itt a kulturális hírek voltak, orosz nyelvű hatalmas példány szemben, az volt a címen folyóiratnak, brit szövetségesek. Az angolok megjelentethették és árulhatták, és még vidékre is lejött, bár szűrve. Most tessék elképzelni, Churchill már kiadja az elképzelhetetlen, enormous, vagy nem normális szó szerint, de elképzelhetetlen, én így fordítanám le elképzelést, hogy mi lesz, ha Anglia és Egyesült Államok megtámadják az Európa felé nyomuló Szovjetuniót, másfél millió német hadvégfoglyot, esetleg 2 milliót felfegyverezve, és a lengyel felszabadító mozgalommal karoltva, de akkor se teljesen, hanem mit tudom, egy kicsit eltolják a szovjet határokat, de ebben se Montgomery, sem Eisenhower, nem is beszélve Trumanról, senki nem ment volna bele, ezt egyszerűen Churchill csak puhatolózott, próbálkozott, ez neki nem ment. Nagyjából ez volt az atom, de leértékelődött a szovjetek lehetősége. A szovjeteknek az atombomba fenyegetés után úgy, ahogy, de egy csomó helyről ki kellett vonulni. Nem azonnal, nem rögtön, kivonultak Észak-Norvégiába. Pedig milyen jó lett volna nekik Észak-Norvégiát birtokolni, ha ők tisztában lettek volna, hogy mennyi olaj van ott most a föld alól, meg micsoda halászati lehetőség. Kivonultak egy stratégiailag nagyon fontos, ezt mondjuk nem kötelező senkinek tudni, hogy van ilyen sziget, Bornholm sziget, ez egy dán sziget, és birtokolja a Balti-tenger felé vezető kijárat útvonalait. Ott is micsoda jó lett volna egy szovjet katonai támaszpont. Kivonultak Csehszlovákiából, mert az amerikaiak elfoglalták Csehszlovákia egy részét, Pilzent és vidékét, és Karlsbadot, Karlovivárit, és a szovjeteknek érdekében állt, hogy kivonuljanak onnan, mert hogy az amerikaiak akkor szintén nem maradnak ott, de a Klement Gottwald és a polgári politikus Benes, ezek Sztálin csicskái voltak a háború alatt vége felé főleg, Benes le is mondott Kárpátaljáról, mert azt is akadta magának a Szovjetunió javára, és akkor kénytelen volt persze lemondani, és Sztálin azt mondta, hogy én úgyis tanácsadok elég, ha ott vannak igazgatom szovjet hadsereg nélkül. Szovjetek maradtak, mint katonák, Kelet-Berlinbe és Kelet-Németországba. Lengyelország hiába szövetséges állam, nem mind megszállók, de biztosították az útvonalat, és lehet 3000-del is biztosítani az útvonalat, lehet 5 hadosztállyal is. Hát ők mindig az utóbbit választottak. Magyarországot mind a párizsi békéig mind megszállók tartózkodtak, később pedig egy külön egyezmény, Romániában tartózkodtak, és ami a szovjetek számára iszonyú fontos volt, a Limes, a nyugati határ, az nem Sopron volt, vagy Kőszeg, hanem Bécs volt. És Bécstől még arrébb egy kicsit, tehát Ausztriának, Burgenland és Ausztriának ezt az egész keleti tartományait a szovjetek birtokolták, mert akár csak Németországban, Ausztriában is 4 megszállási övezet volt. Sztálin eredetik elképzelései az voltak, hogy Japánban is legyen 4 megszállási övezet, csak ott nem franciák legyenek, hanem szovjetek, angolok, amerikaiak és kínaiak. És Kína alatt nem Mao Tse-tungot értette, hanem Chiang Kai-sheket. És Tokió, meg is volt Sztálin archívumában, én nem láttam, de egy amerikai kollégám nem tudom hogyan, de látta le, és mivel azt mondták, hogy nem fényképezheti le, hát rögtön leadott, mit tudom én, $200 adott a Bárisnyának, aki ott felügyelte a termet, és valahogy nem nézett oda le, és fényképezte. Na, Tokió is 4 részre lett volna osztva. Képzeljük el. De még a jugoszlávok is, a lengyelek is ólálkodtak, oberkodtak, hogy ők is küldenek megszálló csapatokat ebbe az országba. És hirtelen, atombomba megjelenése után Sztálin már ezeket a feltételeket, például Japánba nem tudta keresztül vinni.
úgy volt, most milyen nagy balhé van a Kurili szigetek, tudják a mi mögött. De úgy volt eredetileg Sztálin elképzelése szerint is. Ha nincs amerikai atombomba, akkor Roosevelt, majd később Truman belementek volna ebbe, kénytelenek lettek volna a Hokkaido szigetbe. Emlékeznek, voltak ilyen szaporói téli olimpia volt, ugye emlékeznek? Aki nem emlékszik, az nem baj, nem sportol. És akkor hát azt is a szovjetek maguknak akarták, nem a sípája miatt, volt elég az ott, hanem ez egy stratégiailag nagyon fontos, és ez bizonyos fokig az egész csendes óceáni akvatóriumot a szovjeteknek akkor biztosította volna, de még a Kuril-sziget is jól jött nekik. Na most, ami a legjobban fájt a szovjeteknek, az, hogy ők már 44-től Észak-Törökország jelentős részét arra hivatkozva, hogy grúzok is örmények éltek, és tudják, hogy az örményeket az első világháború alatt van az a könyv, Werfelnek Muszadag 40 napja, jó mondom, Muszadag 40, kiirtották, hát erről, aki, én nagyon sokszor ajánlok diákjaimnak a könyv, ez ilyen regényeket, történelmi regényeket, ha jók azok, ha nem ilyen. A Musza, Alexei Tolstoynak az Első Péter vagy Nagy Péter című regénye az tökéletes, hogy az akkori, mert annyira belement a történelembe, az etnográfiába, másrészt fölemelte ezt a zsarnokot, de a háttér nagyon jól van ábrázolva. Muszadag, Werfelnek egy nagyon érdekes regénye, ott pontosan leírja, hogy egy kurd falu, meg egy török falu, meg egy örmény falu történetét, és a Muszadag, és hogy védik, ez halatlan érdekes. Na most ez nagyon fontos. Erre persze lehetett hivatkozni, de a nyugati világ, hogy a keresztény örményeket Sztálin hirtelen nagy keresztény lett, 43-ban létrehozza a pátriárkátust, fölemeli a grúz és az örmény pátriárkákat, és így tovább, azt mondja, hogy micsoda, és általában az ősi orosz terület, cári Oroszország része, törökök a polgárháború alatt 18-ban ezt elzabrálták, német katonák segítségével. Sztálinnak már az Egyesült Államok és Anglia ezt nem engedik meg. És még kevésbé engedik meg az iráni, amiről emlékeznek, szó volt erről, az iráni olajban gazdag észak-iráni területeket, az azeriek lakta. Hát azeriek teljesen alkották az iráni akkori uralkodó elit egy részét. Hát a sah tagadta mindig, de ő is egy azeri csodál, egy egyszerű primitív családból jött. Apja egy orosz kozák ezrednek volt egy őrmestere, majd a hadnagya. Tehát a sahnak a Reza sah az volt a volt kozák ember, és ő a fiatal Reza Pahlevi sah, akit ugye megdöntik a ajatollahok meg a többiek, ő pedig tagadta, de ez egy azért egy kulturálisan, stb. Valamikor 3-4 nemzedékbe lefelé ásunk, akkor ez egy azeri család. Na most erre az azerieket nem volt nehéz nagyon fellázítani, az azerieket nem, ott alakult egy autonómia. Aztán Barzani mufti, gyakorlatilag egy szabad csapat parancsnok vezetésével alakult egy kurd állam lényegében. Szovjetek ott tartózkodtak katonailag, és amikor az Egyesült Államok, ma se tudunk túl sok részletet, de azért tudunk, elkezdett atombombával fenyegetőzni, és az angol flotta befutott a Boszporusz Dardanellák környékére, és az amerikai flotta a csendes óceán vidékét kezdte elhagyni, és megindult a körülhajózban, Szuezi csatorna felé, meg körülhajózva Afrikát megindult Európa irányába, Sztálin visszavonta a csapatait. Nekem nagy szerencsém volt, hogy én megismerkedtem Moszkvába. Lassan már, aki, ha ilyen történetekkel jövök elő, és azon kívül én vezettem naplót is, hogy milyen jót tettem. Nem sokat jegyeztem föl, de vannak nagyon érdekes napló feljegyzések. Általában, ha publikálok, nem használom ezeket, mert tulajdonképpen én ezt ki is találhattam volna, de miért találjam ki. De nagyon jó, mint támpontok jók voltak a naplók. Amikor én fiatal voltam, és elmentem egy érdekes emberhez, akkor én, ha hazamentem, de ezt elmondtam a múlt foglalkozáson, hogy hát még nem emlékezik pontosan az ember, sokkal jobb, később pedig már a 90-es években én már
én már audio magnó, tehát egy ilyen kis diktafont használtam, és hát ha a tévé hozzásegített ehhez, akkor videóval jelentett meg mondjuk Sztálin kormányának az olajipari miniszteréhez elmentem, vagy Molotov nevelt fiához, vagy Malenkov három gyerekéhez. De vagy pedig nem tudom milyen gulág lakókhoz, vagy pedig nagyon érdekes emberekhez, hírszerzékhez, például a Rosenberg házaspár felső kapcsolatához, Feklisov ezredeshez. De hát akkor már ők öregebbek voltak, és hát akkor aztán meg is haltak majdnem mind, és akivel én megbeszéltem, olyan pehem volt, tessék elképzelni, na majd legközelebb jövök Moszkvába. Hát jöttem, és az illető nem volt már. Egy 90 éves ember, vagy egy 85 éves ember örülni kell, ha még a hamut nem cseréli mamóval. Érdekes, hogy a régmúltra pontosan emlékeztek, de az, hogy megbeszélt velem egy találkozót, és én máskor jövök 3 órakor, ez mondjuk általában kiesett. Egyszer egyébként a szovjet titkos hírszerzés egykori főnökével, Pavlov tábornokkal megbeszéltem egy találkozót. Ez csak úgy zárójában, most lazítok egy kicsit, mindjárt átérek a Kádár biztonságára. És akkor ez a Pavlov egy nagyon, vagy 5 könyvet írt, egy nagyon értelmes ember. Nem is volt sztálinista, mert az számos társát, ugye, akikkel ő kezdett dolgozni a hírszerzésnél, 37-38-ban kivégezték. Ő valami 26 évesen a szovjet hírszerzés amerikai részlegének lett a helyettes vezetője. Soha nem járt Amerikába, angolul rosszul tudott. Egyszer mindenki ki volt végezve abba ott, és akik meg illegális hírszerzők voltak, azok még nem volt, aki nem is akart eljönni Amerikából vagy Angliából, hát volt, aki meg hát ott voltak, és ő lett az nem is amerikai, angol szász részlegnek a vezető. Igen, érdekes, nagyon érdekes beszélgetés volt. Ott hagytam a pénztárcámat véletlenül, nem volt abban olyan sok pénz, dollár Moszkvában akkor nagyon menő volt, és hát inflálódó orosz pénz. Ott volt az összes pár bankkártya, följegyzéseim, egy ilyen nagy pénztárca, és az egész följegyzéseim így letette magam elé, de ő így nézett, de nem nagyon látta, és így mentem az ő művei alapján, a legkőkeményebb kérdéseket tettem fel, vagy kimászott belőlük, vagy nem. Egy 3-4 óra múlva, egy óra múlva észreveszem, hogy nincs meg a pénztárca. Elkezdtem gondolkodni, boltban, piacon, otthon, fölmentem a lakásomba. Úgy mentünk a Pavlovhoz haza, hogy megálltunk, ahol valakinek virágot vettem. Nem, ott nem veszett el. Mondja a sofőr, magyar követségi sofőr, hogy irreális dolog, hogy itt bárki visszaad bármit. Hát mondom, de ez egy Pavlov, egy tábornok, azt mondja, nem jönne a boltra, gondolok meg, hogy ezért, azt mondja, oda nem is kellett volna. Fölmegyek, ez már jó másfél óra. Ott van a pénztárca, de egy kicsit máshol. Pavlov leültet engem, hozott a feleségével teát, és a moszkvai följegyzéseim is ott voltak röviden, 2 nagy vagy 3 nagy, és fölmondja nekem ezeket szó szerint. De mondom, de miért csinálta ez? Miért olyan fontos? Azt mondja, hírszerző vagyok. Tökéletes memóriám van. Tehát maga ehhez készül, de akar, hogy felhívjam az illetőt, ne fogadja magát, hogy maga ilyen csibész, meg mit tudom én. Alig tudtam elmenni, megértem neki, hogy viszek pálinkát neki először. Vittem volna, de meghalt. Na most visszatérve erre, hogy volt, akit említettem már a foglalkozásokon, Iván Majszki, és én a 70-es években fiatal történészként 19. sőt 18. századot kutattam Moszkvába, könyvtárba, levéltárba. Nekem most azt mondják, hogy hogy tudtam kijutni. Hát senki nem ment oda. Nekem olyan könnyű volt megpályázni egy utat hivatalosan, voltak ilyen rossz kollégiumok, stb. Kimentem, elég jó volt az ottani logisztikai bázisom. És nekem volt egy atyai barátom, 17 évig volt a Gulágon, úgy hívták, hogy Viktor Dálin, aki egyik távoli rokonommal együtt volt a Gulágon. És ettől kezdve egy nagyszerű ember volt, nagy francia forradalommal foglalkozott, levéltári anyagok alapján. Mondtam neki, hogy hogy lehet Moszkvába foglalkozni levéltári anyagok alapján. Azt mondja, úgy, hogy az orosz követ, II. Katalin cárnő követe, akkor Párizsban volt, a Basztil bevételének napján is. És a felkelők felgyújtották a Basztilt, de ez egy olyan művelt ember volt, egy igazi orosz arisztokrata, aki 5 nyelven beszélt,
hogy a két jobbágyával, a kocsissal, meg a komornikjával együtt kiszálltak a Bastille-nél, bementek oda, és az összes papírt, amit csak összetudtak szedni, gyakorlatilag a Bastille archívumát bevitték. Vitték állandóan, adtak pénzt a franciáknak, ők is vitték, és rögtön hazaküldte a legelső futárról. És ez a Dálint barátom, atyai barátom, éppen dolgozott ezen hosszú éveken át, rengeteget publikált. A Bastille-ba őrizték ugyanis a francia királyok, a francia külpolitika legnagyobb titkait. Na mindegy. És Őrdála volt a metszet, és ott ült Iván Majszki, akit említettem, aki Stalin és Churchill között a közvetítő volt. Idős ember volt már 41-ben, és el tudják képzelni, hogy hát már jóval túl volt a 90-en, vagy akörül volt, 1900, mondjuk 77-ben vagy 8-ban, nem néztem most utána a följegyzésemben, hogy akkor. Bemutatott neki, és kedvezett nekem ez a Viktor Dálin, ő valamikor tanítványa volt ennek a Majszkinak, Majszki történész is volt, és Majszki letartóztatják Sztálin utasítására valamikor 52-ben, mert hogy ő angol kém. Ő volt a szovjetek legnagyobb diplomatáinak egyike, és Churchill és Roosevelt is nagyon egyenrangú partnernek tartják, de Sztálin is. Ő tolmácsolt a legbizalmasabb beszélgetések Sztálin. És amit Majszki elmondott nekem, én utána hazaszaladtam, és most megtaláltam szintén, de hát ezt már leírtam, egyszer legépeltem, lefordítottam, és szó szerint azt mondta nekem Majszki, hogy mikor állt le a Szovjetunió területi szerzése, és én onnan vezetem vissza egy kicsit az ő szavaiból ezt az atombomba effektust. Ugye van még időnk erre bőven, és utána még a Kádár jön. Azt mondja, hogy Kádár bármikor el tudom maguknak mondani, de hadd vezessünk így lépésről lépésre, hadd menjünk, azt mondja Majszki. Azt hallottam tőle. Engem ez az 1945-ös végi, majd a 46-os helyzet nagyon is emlékeztetett már akkor, az, hogy a Szovjetunió nem kapta meg Észak-Iránt, olajjal teli, meg a kurdokat, meg az azeriakat, meg Törökországot északi részét nem kapta meg, meg a kikötőket, a Boszporusznál és Dardanelleknál, ott a szovjet Sztálin akadt támaszpontot, és ha 44-ben ezt meg tudta volna szerezni, 45-ben, 46-ban már nem. Na szóval azt mondja Majszki, engem már emlékeztet az 1878-as berlini kongresszus időszakára. Akkoriban ugyanis pontosan az előző 1877-es esztendőben második Sándor csapatai legyőzték Törökországot, s a kozák járőrök kis hián elérték Konstantinápolyt, vagyis Isztambult, annak elővárosait. Ez a háború természetesen új határok létesítésért folyt akkoriban, ahogyan a második világháború is, mondja a Szovjetunió volt londoni nagykövete. Papíron azonban bolgár üldözött keresztények, megsegítésért folyt. Mégis két nagyon is keresztény ország, az Osztrák-Magyar Monarchia és Anglia rákényszerítették a cári birodalmat, vonuljon vissza a Kaukázuson és a Balkánon. Az orosz flotta jóval alulmaradt, az angol flottával összehasonlítva. Az Osztrák-Magyar Monarchia pedig ott volt, Belgrádhoz közel, bármikor betörhetett az orosz csapatok háta mögé a Balkánra. Ezt a politikai és katonai nyomást végül, mint egy törvényesítette az 1878-as berlini kongresszus, amely meghúzta a balkáni országok határait. Annak ellenére, hogy sem Anglia, sem az Osztrák-Magyar Monarchia nem vett részt a keresztény mentő török ellenes háborúban, London megszerezte ingyen Ciprus szigetét az orosz győzelem nyomán, Bécs pedig okkupálta Bosznia-Hercegovinát, amelyet a 20. század elején még annektált is. Úgy mondta ezt nekem Majszki, mint én mondom maguknak, szabályosan diktálta ezt, így nekem szinte tanárember volt ő is talán. Mi tagadás, mi is jól jártunk, sokat tudnék mesélni erről, hiszen velem iratta meg, ő már a 40-es évekről beszél, Sztálin és Molotov a háború utáni új európai határokra vonatkozó tervezetet. De mégiscsak tartva az amerikai atombombától, a rettenetes erejű B-bombázók tömegétől, meg az angol hadiflottától kénytelenek voltunk kivonulni Észak-Kelet Norvégiából, ott hagyni a stratégiailag igencsak fontos Dán Borkon szigetet, és a legnagyobb csapás volt reánk, meghiúsult Sztálin által leginkább dédelgetett tervünk, Észak-Törökország
és főleg azeriek meg a kurdok lakta Észak-Irán megszerzéséhez. Szóval Majszkijal való beszélgetés óta azon gondolkodtam, hogy elkezdem ezt most kutatni, és most, amikor a könyvemet elkezdtem írni erről, a korszakról, én ezeket az iratokat, nem is annyira a oral hisztori emlékeket, de most már a források alapján megpróbálom, hát ha sikerül nekem kihozni. Na most én úgy leírtam, készülve a mai beszélgetésünkre, egy kicsit meggyorsítva a dolgokat, még aznap este kollégiumi szobámban szó szerint feljegyeztem egy jegyzettömb lapjaira Iván Majszki szavait. Az igen idős akadémikus, aki megjárta Béria kazamatáit, Sztálin regnálásának utolsó éveiben, majd mint Béria állítólagos ügynöke, folytatta börtönbüntetésének letöltését, ahol egyébként jóba került az őrséggel, és kapott illegálisan titokban egy hatalmas mennyiségű papírtömböt, és egy regényt írt az ifjúságára. Semmit nem írt. Semmilyen memoát, mert tudta, hogy házkutatásnál vagy valamilyen elveszik. Őt csak egyszer verték meg, de nagyon, és azt mondta, hogy uraim, mindent aláírok. Tessék, és akkor azt mondja, az apám, ha élne ellene, és azt mondja, annyira nem bírom, olyan gyenge, ezt így elmondta nekem. Ez a Majszkit csak 56-ban rehabilitálta Hruscsov, és akadémikust csinált belőle, és többen mondták a Hruscsovnak, a szovjet vezetésben, többek közt Molotov, hogy ezt a Majszkit vissza kell hozni a külügybe. Ennél jó politikusunk nem volt. Azt mondta Hruscsov, ő a börtönben biztos már nem a régi maradt. Ő nyilván utál minket. Megkérdezte Majszkitól egy fogadáson, mondja Majszki elvtárs, maga utál minket? Azt mondja, elnézés, így mondta, azt mondja, mind a szart, hogy utálom magukat. Na most, hát nézzék, egy ember, akinek sokban köszönhető a Churchill-el való szövetség és barátság, akit kinyilvánítják Bériáék angolok ügynökének, utána Béria, aki hatalomra tör, győzni akar, megpucsolni Hruscsovékat, Malenkovot, stb. Majszkiból külügyminisztert akar csinálni, ezért áthozza őt a börtönből a saját irodája mellé egy szobába, aki ott raboskodik, de gyakorlatilag ez már házi őrizet. Moszkvában akkor már volt tévé, de alig volt jó tévékészülék. Majszkinek volt tévéje már, és már otthonról hozta neki a feleség az ennivalót. Béliát letartóztatják, rögtön Hruscsov azt mondja, hát belőle akartak csinálni külügyminisztert, újra kémnek nyilvánítják, ezúttal már Béria kémjének, és újra egyszer megverik. Szóval ez egy nagyon érdekes, csak úgy valljon, és ő mindent bevallott természetesen, szóval egy érdekes ember volt Majszki. Én már utólag ő benne nem csak a nagyon jó, joviális embert látom, hanem azt az embert, aki meghúzta a Magyarország háború utáni határait. Ő azt mondta, hogy mi, megvan ez a feljegyzés Sztálin és Molotov számára, Majszki azt mondta, hogy nekünk elég erős Csehszlovákia kell, elég erős Lengyelország kell, de ellenőrizzük őket. Nekünk kell egy erős Jugoszlávia, amely velünk szövetséges nyugaton, de nekünk egy gyenge Magyarország kell, mert ellenünk harcolt, és Magyarország határai maradjanak a trianoni határok, sőt, ha kell, esetleg még meg is fogjuk csonkítani Magyarországot. Ez az eredeti. Nem egészen így került majd a Sztálin irodájába a végleges szöveg, amely egyébként azóta megjelent. Na most... Most Sztálin először úgy kezdte Kelet-Európa megszállását, meg mindent, hogy ő azt mondta, hogy ne bántsátok a papokat, ne bántsátok a lakosságot, stb. Az, hogy a nőket megbecstelenítik, meg az, hogy a rablások vannak, ebbe ő nem nagyon nem volt neki egy ilyen tilalmi politikája, sőt, amikor Gyilász panaszkodott neki, hogy Jugoszláviában micsoda atrocitásokat végeztek a szovjet katonák, megöltek embereket, megbecstelenítettek egy nő, de valami, hát szörnyű, egy nő megbecstelenítése és egy ártatlan ember megölése, pláne gyerek, pláne nő. De ott valami egész kis számmal jött elő a Gyilász, valami 278-as számot mondott. Hát összevetve Németországgal, Magyarországgal, Lengyelországgal, ez minimális szám. Sztálin elkezdett majdnem kiabálni a Gyilászsal, hogy hát mit képzelni, stb. És elmondott egy esetet, hogy egy férfi, egy repülőtiszt, Szovjetunió hőse, egy nő ágyába került, a nő férje ezredes előtt a frontról, bement volt kulcsa, és megtalálta ezt a repülőtisztet felesége ágyába. A repülőtisztnek ott volt a pisztolya közel, biztonság kedvéért odarakta, felkapta a pisztolyt, lelőtte az ezredest. Nem csak akinek elszerette a feleségét. Halálra ítéli a hadbíróság. Sztálin ezt megtudja,
és egy tüntető ítélet hozat. Ír egy levelet a legfelsőbb bírónak, nem az, hogy felvette a kagylót, ide figyelj, te disznó, föl kell menteni, nem. Ő a szovjet parlament, a szovjet legfelső tanács tagja, és ő, mint képviselő, ő képviseli most a bíróságon ennek a repülőtisztnek az érdekeit. És, azt, és akkor fölmentették, és a büntetés abból áll, hogy ki kell menni büntető zászlajba a frontra, de nem, mit tudom én, gyalogosnak, aknafszedőnek, ezek elpusztultak azonnal, hanem mind kiváló repülő. Fölszállt a gépre, megint 10 németet leszedett, stb. Kapott még egy Szovjetunió hőse kitüntetést. Azt mondta, hogy mind ezek az emberek végigmenték a háborút, Moszkvától egészen Berlinig. Hát így föl vannak ajzva, meg minden. Hát Istenem, egy kicsit úgy szórakoztak a nőkkel. Hát Istenem, küldtek haza valami kis szajrét. Hát most Gyilaszertás maga mit képzel, hogy gyalázza itt a szovjet hadsereget? Mert ráadásul Gyilasz azt mondta, hogy összevetve az angolok és az amerikaiak viselkedésével, ez micsoda egy becstelen viselkedés. Persze, ha Gyilasz becsületes, akkor azt mondja, hogy mi keresni valójuk volt nekik Vajdaságban partizánoknak. A magyar falvakban kiirtani több tízezer magyar, olasz és német embert is, a gyerekeket agyonverni, stb. De ez megint egy más kérdés. Na most Sztálin először azt mondta, hogy nagyon fontos lenne a polgári politikusokat bevonni, például Magyarországon Tildit, Csehszlovákiában Benest, mit tudom én, Bulgáriában parasztpártiakat, Petru Grózát az Romániában, hogy ne azonnal a kommunisták szovjet szoronyokon vegyék át a hatalmat. Ő tartott, mondom, tartott az atombombától. Ő csak akkor kezdett nagyobb szájú lenni, amikor már nagyon közel állt a szovjet atombomba kísérlet, beteljesedéshez, meg létre is volt, de akkor is óriási hátránya volt, mert az amerikaiaknak voltak B-gépeik, és egy bombát el tudtak volna szállítani akár Sverdlovszk fölé, meg mit tudom én, ipari létesítmények felé, meg is volt a terv, hogy milyen sorrendben bombázzák szét atombombákkal a Szovjetuniót. Ez nagyon korán megszületett, ez az amerikai. A szovjetek nagyon sokáig a B-gépet lelopták, de nem volt nekik kellő mennyiségű a távolság miatt lehetőség bármilyen bombákat, nem csak atombombákat szállítani. Egyébként csak egy mondat zárójelben, a B-gépet úgy lopták le, és a Tupolev úgy csinálta meg a gépet, hogy két amerikai gép, Tokiót B-gép, Tokiót bombázva leszállt Szovjetunió területén. Nagyon későn adták vissza, ezeket szétszették teljesen, valami két-három hónapig. Amerikaiak tisztában voltak, hiszen úgyse tudnak, nincsenek ilyen gyárai, de azért nagyon sokat tanultak, de úgy másolták le a túlgépet, hogy volt például a Coca-Cola számára egy kis doboz az elején, amikor ott ül és valaki megszomjazik, és mondjuk az egyik pilóta azt mondja, hogy szomjas vagyok, az itt a Coca-Cola, abba állt. Nem tudták, hogy mi ez a kis doboz, de azt is lemásolták is. Azon kívül a japánok eltalálták az egyik gépet, és az egyik volt valami kis luk, még azt a lukat is lemásolták. Na mindegy, ez egy nem történelmi anekdóta, ez sajnos ez így volt. Hát nézzék, Sztálin persze érthető, hogy másolta tud gépeket. Hát ő letartóztatta Tupolevet, és majdnem az összes nagy katonai konstruktőrt és rakétakonstruktőrt a háború előtt, és ezek a gulágon ilyen külön kutató laboratóriumokban dolgoztak, és egy csomóan, mit tudom én, frusztráltak lettek, és betegek lettek, és a szellemi kvalitásuk meghatalmas volt. Tupolevnek az volt a vágya, hogy az ő gépe hasonlít a Messerschmittre, tehát nyilván ő átadta a egyik gépnek a rajzait a Messerschmitt mérnök cégének. Hát pont fordítva volt a szovjet hírszerzés, egy német kommunistától megszerezte az egész leírást, gondolom le is fényképezte jól is, és ez nagyon jó volt ez a gép, és ahogy a légi örvényeket veszi, és így tovább. Tehát Sztálinnak az elején az volt, hogy nem szabad túlzottan nyomást gyakorolni. Már 47-48-ban az volt, hogy ti le vagytok maradva. Rákosit, Gottwaldot, Dimitrovot, Titóról nem is beszélve, pedig Tito kőkemény volt, keményebb volt a fentnevezett uraknál. Állandóan piszkáltak a szovjet nagykövetek, szovjet tanácsadók, tessék keményebbet be. És utána eljött a perek időszaka, az első perek, ezek nem a kommunisták ellen voltak, és utána már a kommunista vezetők elkezdték egymást leszalámizni sokszor a szovjet tanácsadók segítségével. Hát itt vagyunk, külön műfaj volt Sztálin számára ezeknek a pereknek a megrendezését, és
Én se Stob Marcello, sem izéről nem feledkeztem meg, mert ők is Rajkperhez kapcsolódó idézetek mindjárt jönnek. Én most egy pár idézeteket elmondom. Kádár Jánosnak legalább olyan, és ezt vállalom ezt a mondatot, ahogy nálunk ezt sokan nem ismerik el, meg úgy csinálnak, mintha ez nem is történt volna meg, vagy ez nem olyan fontos, Kádár Jánosnak legalább olyan súlyos szerepe volt Rajk megkínzásába, Rajk kényszerítésébe, mint Rákosi Mátyásnak, Farkas Mihálynak és Péter Gábornak. Legalább olyan volt. Nem azért, mert ő volt a belügyminiszter, ettől még esetleg őt kihagyhattak volna a buliból. Ő önként is dalolban benne volt ezekben a dolgokban. Ő dobantani akart. Nem véletlen, hogy Rákosi halatlan megdicsérte Kádárt, amikor összegezte a végén, hogy kik azok a magyar politikusok, akik a Rajk-perben ilyen kémagasló szerepet játszott a Rajk-féle banda leleplezésében. A szovjetek itt képviselték magukat egy Belkin tábornok nevűvel és Makarov ezredes nevűvel. És én két rövid idézetet olvasok föl. Ez a két ember írt egy jelentést Abakumov, szovjet államvédelmi miniszternek, ezek a jelentések Sztálin asztalára kerültek, így maradtak meg az utókor számára. És ezek befújták Rákosit és Kádárt, hogy túlkapásaik vannak. Tehát még a szovjet tanácsadókhoz és a magyar verőlegényekhez képest is, Rákosi és Kádár részben, ahogy ők írják, szakszerűtlenül, részben, ahogy írják, kelekútja módon beleszólnak a dolgokba, és állandóan presszionálják a bíróságot is, a Rajkot is, a per során is, a per alatt is, szomszéd szobába ülve, onnan betelefonálgatva, presszionálják, hogy változtassanak ezen vagy azon, és nagyon erőteljesen megveretik Rajkot. Ugye az egyik szovjet tanácsadó, aki szintén nem volt egy babapiskóta, az egyik szovjet tanácsadó, maga a Belkin tábornok azt írja, hogy Farkas Mihály és Kádár János túlkapásokhoz folyamatnak. Én olvasom az idézeteket, és mindjárt rátérek, hogy a tábornokok a fogságba hogyan viszonyultak ehhez a Rajk-perhez, amikor őket besugók körülvették, magyar, német, román, más tábornokokat, összeírták az ő mondókájukat, és Sztálin számára készítettek egy összegzést. Ezt én találtam meg véletlenül, ezt mondjuk a Kádár idézeteket egy kollégám, de nagyon örülök, hogy önöknek most először, elnézést kérek, de hogy elmondom leendő könyvemnek talán a szövegét. Nem baj? Kádár János idézetek. Ról. Belkin tábornok és Makarov ezredes bizalmas jelentése Viktor Abakumov, szovjet állambiztonsági miniszternek 1949. szeptember 14, majd szeptember 20. Most figyeljenek nagyon. A nyomozást közvetlen és állandó módon lényegében a Magyar Dolgozók Pártjának két politikai bizottsági tagja vezeti és kontrollálja. Mindkét elvtárs, vagy ezek Farkas hadügyminiszter és Kádár belügyminiszter. Eddig mi általában Farkasról beszélünk, Péter Gáborról legfeljebb. Mindkét elvtárs a nekik alárendelt belügyi nyomozókkal egyetemben túlzó fizikai ráhatást alkalmaztatnak a kihallgatások során a letartóztatott személyekkel szemben. Ezt írja a Rajk-per fő szovjet nyomozója és tanácsadója. Én csak egy rövid dolgot írtam ki, az eredeti, az részletezi, hogy a Farkas és a Kádár hogy vereti a Rajkot, amikor már teljesen felesleges volt, amikor már mindenbe belemegy, és ezzel frusztrálják a Rajkok, és félnek attól, hogy hát a peren feláll, és azt mondja, hogy mindent visszavonok. Tehát érdekes ez a levél, mondjuk a cinizmus nem továbbja. A másik levél kapcsolódik az elsőhöz. Tudatjuk továbbá önnel, Abakumov elvtárs, Abakumov politikai rendőrség feje, Szovjetunióban, Moszkvában, hogy Rákosi elvtárs, vagy éppen Kádár belügyminiszter elvtárs gyakran zavart okoznak, ami a bírósági eljárás előre megállapított menetet illeti. Rákosi elvtárs és Kádár elvtárs folyamatosan hallgatják rádiókészülék segítségével magát a bírósági tárgyalást. Állandóan új javaslatokkal bombáznak minket, felvetném, hogy a per folyamán milyen válaszok hangozzanak el a vádlottak részéről. A minket ez a szovjet nyomozókat, akik irányítják az egészet. Megtörtént, hogy Rákosi elvtárs és Kádár elvtárs azt követelték, a bíróság elnöke tegye fel az általuk megfogalmazott kérdéseket a vádlottaknak. Majd hangozzanak el az elvtársak által kifundált válaszok.
Magyarán Kádár és Rákosi a szomszéd szobába a válaszokat is kitalálják, és telefonon elmondják a bírónak, a bíró pedig azt talán ott van a telefon, fölveszi, már akkor mobil készülék nem volt, és hát erre ezt követelik tőle. Csak hogy ezek a kérdések, valamint a válaszok, amelyekkel Rákosi Ártás és Kádár Ártás jönnek elő, általában nem illeszkednek a nyomozati szakasz eredményeihez. Tehát magyarán, amit előre a Kádár és a Rákosi kitalálták, és Farkas Mihály, és betanították a nyomozók a Rajkkal és a társaival. A telefon egyébként nem a per alatt volt ott, hanem a vizsgálati, a főpróbákon, a vizsgálati szakaszban, de ez bőven elég volt. A Rajk teljesen összeomlott egy alkalommal, nem is tudott mit válaszolni. Betanult egy szöveget, mondjuk Titóval kapcsolatban, és Rákosi meg Kádár oda telefonálnak, nem ezt kell válaszolni Rajknak, hanem mást. És ő megzavarodott, holott neki ez volt az utolsó próba, neki be kellett ezt szó szerint tanulni. A rögtönzött kérdéseket, akár csak a válaszokat, sem a vádlottak, sem a bírák nem ismerik, minden zavart kelthet, amennyiben a dolgokat a bírósági eljárás eredményessége szempontjából nézzük, írja a Belkin tábornok 1. Ez egy nagyon cinizmussal felérő dolog, és hát a Rajk perről nagyon sokat írtak a szovjet lapok. Ezeket a szovjet lapokat bevitték a magyar hadifoglyok tisztek, Stommarcet tábornok, Karácsony tábornok, mások, vagy majdnem 40 főtiszt volt, vagy 50 főtiszt, akkor ilyen a vezérkezi ezereszteseket is ide sorolom, és még a szabad népet is megkapták. A szabad népet általában nagyon sokszor nem kapták meg, de most megkapták. Elolvastatták velük, és a magyar hadifogói tisztekre rá volt bízva, hogy hát milyen következtetéseket vonnak le. Elhelyeztek már korábban olykor, például Paulusnál biztos volt, de valószínűleg a magyar tiszteknél is voltak lehallgató készülékek. Kádár, Rajk, mások, Rákosi, ezek ismerőségek voltak annyiban, hogy hát tudtak róluk, de azért a per lényegéről ezek a tisztet nem tudtak. De világosabbnál világosabb volt. Primitív emberek is sokszor látták, az fanatikus embernek kellett lenni, valaki nem veszi észre, hogy hát ez egy konstruált per. Hát így, ilyen monoton hangon beolvasni meg minden, és hát a szovjet pereket ismerték Magyarországon is ezek a főtisztek pláne. Most ezeknek a főtiszteknek van, akinek leesett, hogy őket hallgatják meg, hogy leülnek a kantinba más magyar tisztek, esetleg a szovjetek besúly. Na most, Altábor nagy úr, mi a véleményed a Rajk-perről, te hogy látod? Hát aztán vagy leesett neki, vagy ez nem tudja, hogy ez egy ilyen vamzer, vagy mit tudom, ilyen, bocsánat, nem vamzer, hogy ez egy tégla, vagy pedig ő tudta, és akkor kellően válaszolt. És érdekes, a legnagyobb rangidős tiszt Stumm Marcell volt, a szovjet fogságban volt akkor, aki a Vörös Hadsereg Doni áttörésénél elvesztette két lábát, valami ilyesmit mondhatott a szavait rögzítő szovjeteknek dolgozó magyar hadifogoly társainak. Idézem, ezt jegyezték fel a szovjetek, ez egy operatív anyagok, ezek, és tuti, hogy ezt Magnóra följegyezték. Azt mondta Stumm Marcell, a Magyar Állami Főügyészség vádirata Rajk Tisz társai ügyével kapcsolatban arról tanúskodik, hogy a Magyar Népköztársaság valójában milyen kevés becsületes és tehetséges emberrel rendelkezik. Tehát pont egy ilyen gazember, mint a Rajk, ez egy jó utalás. A magyar néphez hű emberek, azok, akik az emigrációból tértek vissza, ilyen rajkféléket emeltek ki maguk mellé. Nekik kellett volna átvenni a hatalmat, akik az emigrációból tértek vissza, mert őket ismerte. Ők látogatták a Stommot, rá akarták őt beszélni, hogy ő legyen egy ilyen Kossuth hadosztály parancsnoka, amely hadosztály nem csak Hitler ellen, de Horthy ellen is küzd, és azt mondta, hogy Hitler ellen vállalom a hadosztály parancsnokságot, Horthy ellen nem. Na most hatalmas nehézséggel küzdött a magyar kormány, olyan különféle kalandorokat állítottak magas posztokra, mint Rajk, kikben jobban bíztak, mint a Horthy kormány régi szakértőiben. Na most itt ütötte agyon ezt a dumát, ha itt korábban véget ért volna, akkor azt kell mondani, hogy ő hízeleg a szovjeteknek, hízeleg a magyar kommunista vezetőknek, nem, ő azt mondta, hogy ilyen semmire való embereket választottak ki, az a két-három művelt ember, aki visszaért volna, és hogy hát benne Rajkban, meg a többiekben jobban bíztak, mint a Horthy hát szakembereiben.
Na most a többi magyar tábornok szovjet operatív tisztek elé különböző besúgó feljegyzések alapján, mondjuk ezt, nem másképpen nyilatkoztak nagyrészt, ők eléggé lekezelően beszéltek Rajkról. Ez egy érdekes dolog. Ezek a tábornok nagyrészt nem alkottak meg, azért is nem engedték őket haza. Karácsony László vezérőrnagy. Szörnyű, még elképzelni is szörnyű, hogy valamiféle Rajk és Pálffy ilyen sokáig kézben tartották a Magyar Köztársaság külpolitikáját, rendőrségét és hadseregét. Hány ilyen ember rejtezkedik még ebbe a kormányba? Kovács Gyula vezérőrnagy. A vádirat akár csak az egész Rajk per fegyvert jelent a Szovjetunió és német népi demokráciának Tito ellenes tevékenységében. A vádlók így akarják leleplezni a világ társadalma előtt az angol-amerikai háborús gyújtogatók mahinációit. Ez biztos, hogy rájött, hogy mit akarnak tőle, mert ilyen egy hortista tábornok, aki ráadásul utána néztem az életi rajzának, nagyon jobboldali volt, nagyon német barát, hogy 49-ben ilyeneket mondta, hogy amerikai angol háborús gyújtogatók. Neki nyilván letudta ezzel, valaki mellé ült, operatív tiszt tolmács segítségével behívta, elővette a magnót vagy a gyorsírót, és akkor ilyet mondott. Viszont érdekes, Fábián Lajos vezérőrnagy. Ismertem Pálffyt. Tanítványom a Ludovika Katonai Akadémián. El kellett mennie onnan, mivel a felesége zsidónő volt. Nagyon tehetségesnek tűnt. Az a véleményem, amiatt került a kapitalisták befolyása alá, és elszegődött a titóisták és amerikaiak szolgálatába, összefügghet gazdag felesége Bajor tőkés környezetével. Na most tessék elképzelni, hány magyar tisztnek és főtisztnek összeírtak az egészet, földolgozták, csináltak egy ilyen szemlét, és elküldték Sztálint és Molotovnak, és Molotov tanulmányozta és Sztálin ezeket, és még Sztálin széljegyzete is ott vannak az eredeti dolgon. Na most Paulus tábornok, ott pedig egy Lev Bezimenszky nevű szovjet százados kereste meg, eljött hozzá a lágerbe sakkozni. Paulus úgy hitte, hogy ő nagyon jól sakkozik, hát vannak emberek, elnézést, én is például azt hiszem, hogy nagyon jól sakkozok, de ma is elvertek engem úgy. Hát mindegy, ez egy dolog, de sakk alatt az ember beszédes, olykor pláne egy jó lépést tesz. És az Bezimenszky volt az a százados, aki a Sztálingrád alatt, ő újságírónak volt álcázva már később, békeidőben, 45 után, Sztálingrád alatt ő elsőként kísérte Paulust, amikor az kénytelen volt letenni a fegyvert. Akkor épp hogy kinevezték őt, tábornagynak, és másnap leteszi a fegyvert. És akkor Bezimenszky megkérdezi tőle, sakkoznak, rájött Paulus, okos ember volt, ravasz. Nagyon dühös volt, hogy nem engedték haza. De azért még mindig aláírt minden cikket a Pravdába, elmegy München, Nürnbergi perbe, stb., de úgy nagyon ravasz és okos ember is. Bezimenszky majdnem hahotába tört ki, ezt ő mondta nekem Bezimenszky részletesen, de ez megvan a válasza itt az írásban is. Azt mondta Bezimenszky, hogy Paulus szó szerint az alábbiakat mondta. Drága barátom, ön igazán attól a pillanattól ismerem, amikor rákényszerültem letenni Sztálingrádnál a fegyvert. Véleményem szerint a Rajk-per épp olyan kirakat per, mint a 30-as évek hasonló szovjet tárgyalásai. De nyugodtan megírhatja szokásos jelentésében, amikor nálam jár, gazembereknek tartom Rajkot és bűnbandáját, Titót és az angol-amerikai tőkéseket még inkább. Amúgy miért lenne Rajk László egy modern kori Lancelot, amikor is éppen őt nevezték ki a sok kommunista jelölt közül, a szovjetek belügyminiszternek a háború után Magyarországon. Na, akkor ez a mai nap. Köszönöm szépen, elnézést, hogy egy kicsit elkalandoztunk. A következő alkalommal pedig várom szeretettel. Jöjjenek minél többen. Köszönöm szépen!